Télen napi 700, nyáron akár napi 1000 járat. Minden város-párosra van előrementett útvonalunk. Milyen szlotok vannak, el tudjuk-e kerülni, és akkor még időben felveszem a kapcsolatot a pilótával. Egy több mint 230 repülőgépből álló flotta, idén várhatóan 75 millió utas. Ez egy véget nem érő szimultán sakkjáték, ahol az ellenfelek a rossz időjárás, technikai nehézségek, ground handling strike. Amikor gépre szállunk, nem gondolunk bele abba, hogy a kulisszák mögött hány ember összehangolt munkája szükséges ahhoz, hogy egy járat időben elinduljon. A teljes flotta, illetve a teljes hálózatnak az első kontaktja az operációs központ. Történjen ez Funchálon, történjen ez Asztanában, bárhol, itt kell ezekre megoldást találni. Exkluzív lehetőséget kaptunk arra, hogy megnézzük a Wizz Air budapesti operációs központját, ahonnan a teljes flottát felügyelik. Látható, hogy nagyon alacsony a látástávolság és alacsony a felhőalap, ezért jóval kevesebb járat tud leszállni. Hogyan szervezik meg a szakemberek a napi üzemet? Milyen váratlan helyzetek adódhatnak, amelyeket azonnal kezelni kell, és mi mindenre kell figyelni, amikor egy repülőgép egy nap alatt akár 8 járatot is teljesíthet. Ebben az irodában csak olyan dolgozik, aki ezt igazán szereti. Másképpen nem lehet csinálni, de ha egyszer megszereted, akkor innen már nem bírsz kilépni. Runway 31 left, cleared for takeoff, wind 320 degrees at 9 knots. Mozgalmas napja van ennek az Airbus A321 Neo-nak. Reggel Bakuból tért haza Budapestre, a menetrendben meghirdetetthez képest 25 perccel korábban. Ferihegyről Katániába indult, ott azonban kedvezőtlen volt az időjárás, így most a nap közepén némi késéssel tudott visszajönni a budapesti bázisára. A földetérés után nagyjából 5 perccel már zajlik az utasok kiszállítása és az A321 Neo kiszolgálása. A gép terv szerint 35 perc fordulóidőt követően egy Budapest-Bázel-Budapest járatot fog teljesíteni. A svájci kanyar után is lesz még feladata, este elrepül Bukarestbe, majd vissza Ferihegyre. Ez pedig a Larnakából érkező Neo, amely délután már Egyiptomba, egészen pontosan a Gizai Szfinx reptérre viszi az utasokat, ahonnan estig természetesen vissza is jön Budapestre. Szuper, CPU-jel, a Neo-sat. Jó, utána nézek. A többi között ezeket a gépeket is figyeljük a Wizz Air irodaházában, amely a reptértől mintegy 15 kilométerre Budapest belvárosában található. Itt üzemel a légitársaság operációs központja is, ahol a teljes flottát felügyelik, és ahol azonnal lépnek, ha valamilyen váratlan helyzet adódik. Ezen a monitoron, még ezen a rendszeren keresztül figyeljük a teljes flottát. Igazániból az én szűrésem most a 2 napot figyeli, a mai még a holnapit. Ki tudjuk terjeszteni a következő 72 órára is, ugye mi itt az OCC-ban az adott napon és a 72 órán túl dolgozunk, hogy az összes járat le legyen fedve. Személyzetért felelős crew control, az útvonalak tervezésért felelős navigáció, illetve a forgalmi igazgatás, a duty manager, akik elsősorban itt a központi agyát alkotják az operációs központnak. Ezeket szedtük mi szét különböző régiók és légitársaságok alapján, így megtalálható itt a Wizz Air Máltának, a Wizz Air Hungary-nek, illetve egy ilyen kis külön részen a Wizz Air UK-nek a különböző funkciói. Ha egy napi üzemet akarunk érzékeltetni a számok tükrében, akkor ez mit jelent? Téli szezonnak a végén járunk, jelenleg 710 járatot operálunk a mai nap folyamán, de ezért ez fel fog szökni a nyári operációval 900-ra, és majd június közepén akár az 1000 járatot is elérhetjük. Az utolsó leszálló utasok még a terminálban sincsenek, amikor a bázeli járat személyzete már érkezik, hogy átvegye a repülőgépet az előző crewtól. Az biztos, hogy indulási résidővel kell számolniuk, akár csak az Egyiptomba tartó gép pilótáinak. A Basel, a Sphinx, az, ami mostanában indulna, és azokon a résidő van, a magyar légtérkorlátozás van rajtuk. Hogy mindenki értse, ezt úgy kell elképzelni ezt a résidő, mint például a forgalomban, ha dugóban állunk. Ugye ott nyilván egy kicsit könnyebb, mert van hely, tudunk hol várakozni. A levegőben sajnos ez nincs, mivel az ATC kontrollereknek is egy limitált kapacitásuk van, ezáltal mi a földön várakozunk, mindaddig, amíg megkapjuk az engedélyt a felszállásra.
Egyébként itt most milyen szlotokról van szó, fél órás? Vagy még az elviselhető 15 perc? A kártániai járat reggel egy kicsit későn indult, ezáltal torlódik a késés. Itt van a Basel, aki most igazándiból 12:50-kor indulna, ez UTC, helyi szerint 13:50, és van egy résideje 13 órára, szóval itt 10 percről beszélünk, ami teljesen elfogadható. Ezen a napon külön kell figyelni azokra a gépekre, amelyek dél-spanyolországi járatokat teljesítettek a reggeli délelőtti órákban. Jó ideje heves esőzéseket és szinte folyamatosan kedvezőtlen időjárást jelentenek a többi között Barcelonából és Malagából is. Ahogy látható, azért eléggé viharos az idő. Ez egy ilyen előzetes térkép, hogy mire számíthatunk. Konkrétan mi a helyzet, abból látjuk is, hogy kaptunk reszlotokat. Főleg Barcelona környékén ez a helyzet, így látszik is, hogy vedőr miatt van, és ha megnézzük, itt nagyon is jól látható, hogy nagyon alacsony a látástávolság és alacsony a felhőalap, ezért jóval kevesebb járat tud leszállni, ezért is van, hogy késéseket raknak rá. A másik ok az ATC Capacity néven fut nálunk, tehát a légirányítók azt a kapacitást nem tudják úgy kezelni, kevesebb repülőt tudnak abba a légtérbe adott időpillanatban beengedni, főleg nekünk ez a dolgunk. Ezeket próbáljuk kikerülni, megoldani, hogy minél kevesebb legyen rajta a késés, ne pont azokba a légterekbe menjünk be. Itt például látszik, hogy Magyarország egy ilyen légtér, és akkor mi ezt próbáljuk alapvetően kicsit megnézni, hogy más útvonallal tudunk ezen segíteni. Tehát nem feltétlenül kell elfogadni azt, hogy 60 perc múlva tudják csak, vagy 60 perccel később tudják a tervezethez képest átengedni a repülőt. Ti akkor itt tudtok még alternatív útvonalakat nézni, van eszköz a kezetekben? Alapvetően van, és ezt szeretjük alkalmazni. Ez persze sok mindentől függ, mert ha van valamin egy 20 perc késés, de az új útvonal 20 perccel hosszabb, akkor nem éri meg lecserélni, illetve akkor jó, hogyha itt például nincsen reguláció más légtérben. De ahogy így nézzük, itt nem nagyon tudunk olyan útvonalat itt fönt, ami ne lenne beregulálva, tehát nem biztos, hogy találunk olyat, ami jobb lenne. Tehát a kék meg a sárga mutatja, hogy van valamilyen korlátozás, vagy szűkösebb a kapacitás. Igen, ez valóban Németország, Franciaország, Hollandia, Dánia, ha jól látom, van minden. Van minden bizony. Európa közepén. Igen. Itt a színek azt mutatják, hogy mennyi az átlagkésés. Tehát, hogy van késés, és bőven van átlagkésés, úgyhogy igyekszünk ilyen útvonalakat készíteni a járatoknak, amik ezeket kikerülik. Minden város-párosra van előrementett útvonalunk. Természetesen, amikor a napi operációról van szó, akkor még közbe jöhet bármilyen korlátozás, és akkor az alapján a navigátorok fognak újra tervezni. Az a célunk, hogy a lehető legrövidebb útvonalat nyújtsuk be. Ez milyen gyorsan fut át? Tehát, hogy látod, hogy annak a járatnak kéne egy másik útvonal. Megigényled, elküldöd. Ez hova megy? Belgiumba, Brüsszelbe ilyenkor? Hát ez a rész, ez nagyon gyors. Tehát az a lassabb, hogy én kiszámolom. Tehát ezt nekünk ki kell számoltatni, van erre egy csodálatos rendszerünk. Ha minden jól megy, mondjuk egy ilyen 5 perc még kiszámoljuk, leellenőrizzük, hogy valóban leszedi ezt a szlotot, de az, hogyha mi ezt benyújtjuk, akkor az olyan 1 perc alatt átfut. És ez az egész rendszer így Európában úgy működik, hogy mi a Eurocontrolnak nyújtjuk be, és ők ezt elosztják az adott légtereknek. Úgyhogy ez teljesen automatikus, úgyhogy ők egyből látják, hogyha van bármi változás, és ez alapján repültetik le a járatokat. És hát itt jön az a bűvös szó, hogy áramlás szervezés, ami aztán mindennek az egyik alapja és kulcsa. Ti itt a Wizz Air ügyeit intézitek, de hogy ugyanezt csinálja valószínűleg veled együtt 18 másik légitársaságnak a hasonló alkalmazottja, tehát hogy ti egy nagyon érdekes versenyhelyzetben vagytok, úgy, hogy nem látjátok egymást. Ha mi látjuk, hogy na erre ki lehet kerülni ezt a légteret, és benyújtjuk, és örülünk, hogy de jó le lett szedve a szlot, de hogyha 5 másik légitársaság is ezt csinálja 30 másik járatra pont ugyanarra, akkor az a légtér is be lesz regulálva. Itt a gyorsaság dönt egyébként, hogy ki nyújtja be előbb? Javarészt igen, tehát úgy működnek ezek a szlotok, hogy van egyfajta
sor, azt mi nem látjuk. De minden egyes ilyen regulációnál, aki előbb nyújtotta be a flight plant, az kapja a jobb X-slotot. Úgyhogy igen, végül is ez egy nagy verseny. A Spanyolország déli részén uralkodó időjárás az egyik budapesti érkezőre is hatással van, így aztán a szakembereknek mindent meg kell tenni annak érdekében, hogy a gép minél hamarabb indulhasson a következő járatára. Itt van a Budapest-Malaga, amely időben indult reggel Budapestről, nagyjából 15 perccel érkezett később Malagában időjárás miatt. Kellett nekik várakozniuk, és akkor indulásra Malagából még egy pár percet felszedett, és nagyjából 24 perc késéssel várhatóan, hogy fog megérkezni Budapestre. Ehhez képest ugye akkor el kellett tolni az eindhoveni járatot, a résidővel együtt várhatóan 1 óra és 10 perc késés lesz rajta. Ez azonban csak egy pillanatnyi állapot, az is megtörténhet, hogy javul a résidő, és a gép hamarabb kezdheti meg útját Hollandia felé. Időközben a bázeli utasok már a fedélzeten a járatot zárták, a repülőgép vontató is rácsatlakozott az Airbus A321 Neo-ra, hogy egyből meginduljon a hátratolás, amint a Ferihegyi irányítótorony megadja az erre vonatkozó engedélyt. A terminál túloldalán pedig a gízai járat beszállítása is dinamikusan zajlik, hogy 14:30-kor felszállhasson a Sphinx repülőtér felé. Az utasok előtt az kevésbé ismert, hogy az Európában üzemelő keskenytörzsű gépek naponta akár 6-8 járatot is teljesíthetnek, és nem ritka, hogy a személyzet egy szolgálat alatt ebből 4 szakaszt repül végig. Lima Golf Oscar, ez ma már teljesített 2 szakaszt, elrepült Barcelonába, hazatért, és utána egy kicsivel hosszabb forduló idő után most Brassóba megy tovább. Az az érdekes ebben a járatban, hogy ez a személyzet most elrepül majd Brassóba, Brassó után visszatérnek Budapestre, és anélkül, hogy hosszabban a földön töltenék az időt, vagy esetleg lecserélnék a személyzetet egy másikra, elrepülnek még Milánóba, és az esti menetrend szerinti Milánót is hazahozzák. Ez ugye természetesen földrajzi tulajdonságoktól függ, milyen messze van, hogy hogyan fér bele a munkaidejébe egy személyzetnek. Igyekezzük úgy beállítani ezeket a járatokat, megfelelő mozgástér legyen a munkaidőben is, ne legyen az, hogy esetleg félúton vagy 3/4 úton megcsúsznak esetleg, le kell őket cserélni. Igen, itt ugye nagyjából ilyen 1-1,5 órás járatok tudnak így beleférni. Így van, tehát hogyha a Brassót nézzük Budapestről, vagy a Milánót, akkor így tudja kiadni összesen a személyzetnek a munkaidejét olyan hozzávetőlegesen 11,5-12 órára. Egyébként arra is van példa, hogy egy-egy repülőgép nem csillagtúraszerűen teljesíti a járatokat, hanem úgynevezett dupla Weber repül, amikor az első célállomása után nem a bázisára tér vissza, hanem tovább megy egy második városba. A W-ket akkor szoktuk elsősorban alkalmazni, illetve a menetrend akkor tervezi őket, amikor a bázisolt repülőgép és az adott desztináció között nincsen akkora frekvencia, ekkor megvizsgáljuk azokat a városokat, ahol a bázisolt repülőgép el tud repülni, onnan tovább megy egy harmadik célállomásra, visszamegy az eredeti desztinációra, és utána kerül vissza a bázisára. Ez egy ilyen plusz lehetőség. Van egy ilyen hozzáadott nehezítése tulajdonképpen az operációban, de ez attól függetlenül egy bevett szokás az iparágban. Hogy konkrét példát is hozzunk erre a mostani menetrendből, bizonyos napokon tipikus W a Budapest-Brassó-Dortmund-Brassó-Budapest járat. Az útvonalat teljesítő gép reggel 7:30-kor száll fel Ferihegyről, ahová délután 4:30-kor érkezik vissza. Itt személyzetváltás történik, aztán a nap végén a repülőgép még elmegy például egy Budapest-Glasgow, Glasgow-Budapest járatra. Sokrétű és szigorú szabályrendszer határozza meg, hogy adott napon mennyit dolgozhat a személyzet. Ez függ a kezdés időpontjától és attól is, hogy 2 vagy 4 szektort repülnek a pilóták és a légiutas kísérők. Ha reggel 6 és délután 1:30 között jelentkeznek, akkor a maximális munkaidő egy oda-vissza járat esetében 13 óra, 4 repült szakasz esetén 12 óra lehet. Minél később kezd a személyzet, annál jobban csökken a munkaidő. Ha például délután 5-kor indul a szolgálat, akkor 2 szektor esetén már csak 11, 4 szektor esetén pedig 10 óra lehet a munkaidő. Ugyanilyen szigorú szabályok vonatkoznak a 2 szolgálat közötti pihenőidőkre, valamint arra is, hogy adott időszakon belül mennyit lehet dolgozni. Hány járat az, ami aktív meg, amivel történik valami?
11, ami Budapest bázisú járat, és úton van még egy, amelyik Nápolyból érkezik, az nem egy Budapest bázisú gép, de Budapesten fog leszállni. Ez pedig a forgalmi előtéren is gyönyörűen látszik a kora délutáni forgalmi löket kellős közepén. És pár perc múlva be is fut az imént említett nápolyi járat, amelynek szintén mozgalmas napja van. Ez az Airbus A321-es reggel egy Milánó-Barcelona-Milánó útvonallal kezdett. A divat fővárosából elrepült Nápolyba, ahonnan 35 perc fordulóidő után Budapest felé vette az irányt. Innen bő fél óra múlva visszamegy Nápolyba, ahonnan ismét Milánó lesz az úti célja. Az este folyamán pedig még teljesít egy Milánó-Krakkó-Milánó kört. Ha nincsenek korlátozások a légtérben, valamelyik szakaszon nem kap komolyabb résidőt a járat, akkor ez kényelmesen belefér. Azonban, ha már az első szakaszon valamilyen váratlan helyzet áll elő és megkésik a járat, előfordulhat, hogy a nap egy részében ez tolja maga előtt. A késés begyűrűzését meg kell akadályozniuk az itt dolgozó szakembereknek, erre pedig számos eszközük van. Esetleg egy gépcserével meg tudjuk ezt oldani. És természetesen folyamatosan ügyelünk arra, hogy a járataink időben elinduljanak, ahol nem, akkor közben lépünk is, amin lehetőség van, akkor gépet cserélünk, ezáltal kerüljünk bármilyen kellemetlenséget az utasoknak. Közben már tolják hátra az állóhelyről és indítja a hajtóműveit a Bázelbe tartó repülőgép, amely, ahogyan a szakemberek számították, valóban minimális 10 perc késéssel hagyja el Ferihegyet. Érdekesség, hogy ez az Airbus A321 Neo kora este még némi késéssel érkezett vissza Svájcból, azonban Bukarestbe már pontosan indult, ott pedig menetrend előtt 5 perccel landolt. És hasonló volt a helyzet a visszaúton is. Budapestre a tervezethez képest 13 perccel korábban érkezett meg az utolsó szakaszról. A bázeli gépet egyből a Gizába induló A321 Neo követi a 2-es pályán, szintén mindössze 10 perc késéssel. Ha kapsz egy jelzést bármelyik részlegről, akkor végül is te döntesz, hogy mi történjen, vagy nálad futnak össze itt az infók? Nagyon jó csapatunk van. Ezáltal az eseteknek 80-85-90%-áról ők döntenek, de mi mindig itt vagyunk nekik, hogy segítsünk és támogassuk őket, hogyha esetleg bármilyen bizonytalanság merülne fel, akkor mindig itt vagyunk, elérhetők, és akkor segítünk a döntésben. A Wizz Air flottája jelenleg több mint 230 repülőgépből áll. A légitársaság idén rekord 75 millió utasra számít. Ahogy jövünk megyünk az egyes munkaállomások között, kisvártatva szóba kerül sokak kedvenc repülőtere, mégpedig Madeira szigetén Funchal, ahol napok óta ontják az erőszélben leszálló gépekről készült videókat a helyi forgalomfigyelő spotterek. Olyan szokott lenni, hogy bizonyos időközönként végigmentek, helyzetről tájékozódtok, fölméritek, begyűjtitek a legfrissebb infokat, vagy az infok úgyis megtalálnak titeket? Előbb-utóbb úgyis megtalálnak minket az információk, de én szeretem rajta tartani az ütőerén a kezemet az operációnak, úgyhogy ilyenkor néha átmegyünk a duty menedzserekhez, vagy a crew controllerekhez, és megkérdezzük, hogy éppen mi történik, és mivel foglalatoskodnak. Na itten, akkor éppen mi történik? Ugye az időjárás előrejelzés szeles időt jelzett Funcsára. Mikor nem? Igen. Azok az ünnepnapok. Igen, és ez nehéz is vele így dolgozni, mert ugye hosszú a személyzetnek a munkaideje, és mai napon egy kis várakozást kellett tenniük a sziget észak-keleti részén, amíg a szélerősség lecsökkent. Ezt meg is tudom nektek itt mutatni, egész pontosan egész magas 30 csomós széllök is, és amikor lenyugodott, akkor le is tudtak szállni, úgyhogy még ez rendben van. Ez már megoldódott szerencsére, ami pedig rajtunk múlott, az pedig a nápolyi bázisi repülőgép. Ő repült volna egy Nápoly-Banéza, Nápoly-Budapest-Nápoly 4 szektorost, ezzel az egy crewval, és sajnos Banézában egy olyan műszaki probléma adódott, hogy a csúszdát kibocsájtó nyomás az alacsonyabb volt, mint a megengedett, úgyhogy ez a repülőgép átmenetileg nem tudott onnan eljönni, javítást kellett neki. Úgy megkésett, hogy ez az eredeti személyzet már nem tudta volna végigrepülni az egész menetrendet, és az egész menetrend az összes járatot késleltette volna Nápolyban. Ezért Milánóból
a reggeli személyzet, aki repült egy Barcelonát, őket üresen a teljes személyzetet áthoztuk Ferry Flight-tól Nápolyba, ők repülték le a Nápoly Budapest részt, az ő személyzeti idejük az lejárt, és szerencsére, mivel Budapest ugye bázis a Wizz Airnek, egy teljes személyzetet tudtunk rátenni, és időben vissza Nápolyba. Ez azért volt így jó, hogy az esti Nápoly-Gatwick már várhatóan menetrend szerint 0 perc késéssel fog menni. Ha most csak ezen a termen végignézünk, és ez csak egy helyszín, hogy hány ember munkája szükségeltetik ahhoz, hogy egy gép tényleg időben el tudjon indulni, és micsoda fogaskerekek. Csak a Wizz Air részéről, amit az operációs központ, mint resource, az csak 110 ember, és ez különböző műszakokban az év 365 napján 24 órában a rendelkezésre áll, hogy minél kevesebb fennakadással menjen az operáció, és ebben minél kevesebbet érzékeljenek az utasok. Mindenre föl kell készülni, próbáljuk mindenkinek, az új kollégáknak minden tudásunkat átadni, mert ha minden jó megy, akkor ugye adott esetekkel évekig nem találkozhat, de azért jó, hogyha már hallott róla, mert bármikor jöhet. Ugye emlékezünk vissza, nem tudom, a vulkánkitörés pár évvel ezelőtt, amikor teljesen leállt az operáció, vagy voltak más esetek, ami időközönként azért szokott történni, hogy esetleg az Etna kitör. Már van egy B-tervünk, ugye nyilván ezeket a tudásokat átadjuk az új kollégáknak, minél felkészültebb legyen mindenki, hogyha valami történik. Ez egy rendkívül összetett, nagyon izgalmas társasjáték sok szereplővel. Most itt ugye előtted is 4 monitor, meg a monitorokon még külön ablakok, de azt látom, hogy itt van olyan, hogy kollégákkal cseteltek, hogyha éppenséggel feladat van, elintéződött, mi a folyamata egy adott helyzetnek? Természetesen itt mi duty managerek, mi a döntéseket hozzuk meg, viszont kellenek nekünk inputok, amik alapján meghozzuk a döntéseket, akik velünk együtt dolgoznak, meg kell őket kérnünk, hogy segítsenek végrehajtani adott feladatokat. Jelzünk valakinek, akkor a repülésben szokásos hüvelykúj felmutatásában látom, hogy valaki foglalkozik és megoldotta. Nem lájkolta az adott feladatot jelen esetben, hanem az megoldva. Ez nem lájkolás, hanem megoldva, igen, így van. Egyébként ez a játékot, ezt nagyon jól mondod, ez a mi feladatunk tulajdonképpen ez egy véget nem érő szimultán sakkjáték, ahol az ellenfelek a rossz időjárás, technikai nehézségek, ground handling strike, és nekünk kell egy döntést hozni, hogy ezeknek a menetrendi zavaroknak a következménye minél kisebb legyen, és minél alacsonyabb költségen oldjuk meg. A Madeirához hasonló hosszabb 4-5 órás útvonalakon azzal is számolni kell, hogy a járatok kifelé gyakran erős szembeszelet kapnak, amely megnöveli a menetidőt. Szembeszél lehet, hátszél lehet, ez bele tud tenni plusz és mínusz időket is az operációban, de alapvetően van egy ilyen arany középút, amire nagyjából számolhatunk. Vannak statisztikáink, hogy téli és nyári időjárás az alapján számoljuk. Az északi féltekén az, hogy honnan fúj a szél, nagyon tudja befolyásolni, és ahogy szerintem az aviotika minden külső tényezőnek ki van téve, de ennek a legnagyobb része az mindenképpen az időjárás. Nem kell néhány évet várni, hogy éppen milyen transatlanti vihar jön. Szerintem egy évben érkezik, csak aminek neve van 5-6. Az mi alapján dől el, hogy adott napon az adott járatot melyik repülőgép fogja, melyik lastrom fogja teljesíteni. Hogyha például a budapesti bázist nézünk, ugye itt csak Airbus A321 Neo van, bármelyik mehet bárhova. Általában éjszaka folynak a karbantartási munkálatok, és akkor azokat veszük figyelembe, hogyha esetleg van egy olyan, amelyiknek hosszabb ground time kell, akkor az alapján igazítjuk a menetrendet. Ez manuálisan történik, hogy az Eindhoven ez a lajstrom lesz, a Sphinx ez a lajstrom lesz, vagy van egy automatika, ami rengeteg mindent figyel, és akkor ad egy opciót? Amikor 4 nappal előtte csináljuk a tervezetet, akkor azt mondom, hogy 80%-ban automata. De minden esetben van egy kollégánk, aki bele fog nyúlni, és tovább fogja ezt optimalizálni. A menetrendtervezőknek pedig azt is figyelembe kell venniük, hogy bizonyos repülőtereken a helyi adottságok miatt a standard 35 percesnél hosszabb fordulóidőt kell beiktatni. Például Barcelona.
Ugye ott csak JetBridge boarding van, szóval ott egyszerűen nem tudják ezt megoldani, és szerencsére járataink tele vannak, ezáltal azt jelenti, hogy nagyon sok utas kell kiszállítani és beszállítani, és egyszerűen nem lehetséges, hogy 35 perc alatt megfordítsák a gépeket. Igen, ott csak egy ajtó áll rendelkezésre, az viszont idő. Nagyjából kétszer annyi, mint amikor elől ott a lépcső, meg hátul ott a lépcső. Így van. Lutonban is egy kicsit van, amikor hosszadalmasabb fordulóidőkkel kell számolni, legfőképpen ott a nagy forgalom miatt. Milyen érdekes, hogy hányféle fejjel kell gondolkodnotok, hogy egy picit a pilótákéval, picit meteorológus, picit légiforgalmi irányító, meg még hosszasan lehetne a sort folytatni, de hogy tényleg mindenből van valamennyi itt nálatok, ami összefut. Igen, de főleg a pilóták fejével kell nekünk itt gondolkoznunk, mert nem mindegy, hogy mikor zavarjuk őket. Tehát, hogyha valami fontos információt át kell adnunk, akkor nem mindegy, hogy a repülés melyik szakaszában, hogy még a földön vannak, de már 2 perc múlva indulnak, akkor már nem zavarjuk őket, kivéve, ha nagyon fontos. Vagy ha épp a levegőben vannak, akkor is tudunk velük kommunikálni, de akkor sem szoktuk zavarni őket. Úgyhogy egyrészt ez, hogy nekik mi az ideális, illetve, hogy nekik mire van szükségük. Tehát nekem a munkám például az, hogy előre nézzem, hogy milyen szlotok vannak, el tudjuk-e kerülni, és akkor még időben felveszem a kapcsolatot a pilótával, mert nem mindegy, hogy ő mennyit tankolt a gépbe. Ha egy kicsit több üzemanyag kell, akkor először nekem meg kell kérdeznem, hogy van-e annyi a gépben, mert az időveszteség, hogyha vissza kell hívni az üzemanyagos autót, tehát ezt mind-mind bele kell kalkulálni. És igen, egy kis meteorológia is kell bele. Mondtad, hogy a pilótákkal kommunikálni, ez innen a Lágymányosi híd merről hogyan történik, ha mondjuk éppen az a pilóta Madridban van, vagy Malagában van, vagy ha a levegőben? Ha még a földön van, akkor itt ez a jó kis telefon. Ez az egyik verzió. A másik pedig van nekünk egy alkalmazásunk, gyakorlatilag csetelhetünk velük, ez azért jó, mert várhatunk egy kicsit egymásra. Tehát megkérdezem, hogy mennyi üzemanyaga van, szeretné az új flight plant, és hogyha mondjuk 10 perccel később jut eszébe valami, akkor még ugyanúgy tud írni, és nem kell folyamatosan telefon végen lenni. A levegőben pedig van egy úgynevezett ACARS. Ezzel mi szöveges üzenetet tudunk küldeni a pilótáknak, ami megjelenik nekik a kis kijelzőjükön, illetve ki is tudják nyomtatni. Ebben az irodában csak olyan dolgozik, aki ezt igazán szereti. Másképpen nem lehet csinálni, de ha egyszer megszereted, akkor innen már nem bírsz kilépni. Szóval örök szerelem. Minden évszaknak megvan a maga szépsége, még a maga kihívása. Szóval izgalmas, pörgős. Akkor van 2-3 hónap, amikor ténylegesen folyamatosan a napi operációval foglalkozunk. Azon kívül ugye tavasszal, ősszel akkor sokkal több energiát fektetünk abban, hogy már a következő szezonra a menetrendet optimalizáljuk, ugye azzal, amit tanultunk az elmúlt szezonból, mert mindig van mit tanulni, mindig vannak új kihívások, és az alapján próbáljuk a következő menetrendet még jobbá tenni. Ezt nem lehet megunni. Hány éve figyeled ezeket a repülőgépeket ilyen módon? Már lassan 9 éve vagyok a cégnél. Az elején a crew-t figyeltem, mint crew controller, utána navigátor voltam, akkor ugye az útvonalakat terveztem, utána voltam duty manager. Igazándiból, amikor bekerültem a cégnél, az volt az álmom, hogy egyszer duty manager lehessek, és szerencsére ez beteljesült majdnem 5 év után, és utána kaptam egy lehetőség, hogy akkor átmenjek egy menedzseri pozícióban, aminek nyilván nagyon örültem, és akkor azóta más szemszögből is látom, de azért ez a monitor nálam mindig nyitva van, hogy a flottát tudjam követni, bár azt is szerettem, hogy hallom itt az irodában, hogy mi történik, úgy nagyjából lehet érezni. Igen, ahogy te is mondtad, most csönd van, azt tudjuk, hogy akkor minden szép és jó, minden rendben megy. Amikor egy kis pörgés van, azt már mi egyből érezzük, halljuk. Van egy olyan vibe, amit egyszerűen átveszed, és akkor csak ránézem, és már tudom, miről van szó. A repülés szerintem nagyon izgalmas, mindig is érdekel, de ha egy pontot kell megmondani, az egyetemen bementem délután 6 óra 30-kor egy előadásra, amire eredetileg nem terveztem, és ott volt egy olyan előadás, amire azt mondtam, hogy ez egy nagyon, nagyon jó. Na várjál, adja a kérdés magát, hogy ez melyik egyetem volt, vagy legalábbis milyen jellegű egyetem, milyen szak?
Én közgazdaságtant végeztem alapvetően Veszprémben a Pannon Egyetemen, és akkor ott volt egy vendégelőadó, aki az iparágból jött, és egy olyan előadást tartott, ami felkeltette az érdeklődésemet. Ennek megfelelően tanultam tovább, külföldre nyertem egy ösztöndíjat, és miután hazatértem, egy kisebb-nagyobb varga betűkkel itt kötöttem ki 2018-ban, szóval ez már a 7. évem, hogy itt vagyok. Nincsen két ugyanolyan nap, és nagyon sokszor kell törni a fejünket olyan dolgokon, mert a teljes flotta, illetve a teljes hálózatnak az első kontaktja az operációs központ, tehát történjen ez Funchálon, történjen ez Asztanában, történjen bárhol, és itt kell ezekre megoldást találni. És ezért kell nagyon kreatívnak lenni, de ezért kreatív gondolkodókra van szükség mindenképpen, hogy olyan dolog, ami még soha nem jött szembe, azt ott helyben meg kell oldani. Beszéljünk itt esetleg konfliktusról, időjárás tényezőkről, vulkánkitörésről, ott helyben erre választ kell adni. Minima 200. 100. 50, 40, 30, 20, retard, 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 5. Runway 31 left, cleared for takeoff, wind 320 deficit 9 left.